Léci, mondja már el nekem valaki, miért gyártanak ilyen cipőket? Kinek van ilyen formájú lábfeje? Basszus, nézd meg, hogy néz ki ez a cipő. Ez egy terepfutó cipő lenne, de basszus úgy néz ki, mint egy körömcipő. De most tök őszintén, kinek kényelmes egy ilyen cipő, ami így összenyomorítja a lábujjaidat, még akkor is, hogyha amúgy keskeny a lábfejed. Tehát, hogy ennek a formája valami fantasztikus. Kb. 2 olyan gyártó van globálisan, aki lábfej formájú cipőket gyárt, ez egyébként egy Altra, mert olyan formája van, mint a lábfejemnek. 2 ilyen gyártó van. Az összes többi ilyen elcseszett kaptafával dolgozik. Komolyan mondom, hogy szerintem a futósérüléseknek nagyon nagy százaléka abból adódik, hogy ilyen idétlenek a futócipők, és ennyire keskeny, meg nem is tudom milyen kaptafával dolgoznak a nagy gyártók, mert egyébként ez egy menőmárka. Tudom, hogy nem illik a menőmárkákat fikázni, szerintem sokkal normálisabb lenne, ha a többi gyártó is rájönne arra, hogy ez nem normális, ez a normális.